Játékos foglalkozást tartottak a leendő Széchenyi és diákoknak Csornán. Az óvodásokat és szüleiket Váradi József igazgató köszöntötte. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Csornai Széchenyi István Általános Iskola leendő elsőseinek következő nagyobb találkozóján. Nagyon sok szeretettel köszöntök minden kedves megjelentett szülőt, ahogy körülnéztem, akár régi tanítványt, aki ma már szülőként jelenik itt meg, és mindenek előtt a kisgyerekeket, akik felhívásunkra, aminek most már sok éve tartó hagyománya van. Sok-sok évvel ezelőtt találtuk ki, hogy a kisgyerekeket szeretnénk már előzetesen picit megismerni, kérünk tőlük rajzokat, amin keresztül bepillanthatunk kicsit a lelkükbe, mi érdekli őket, mivel szeretnek foglalkozni, hogy már kicsit ismerősként üdvözölhessük őket. Hát szerencsére minden éven nagyon lelkesen rajzolnak a kisgyerekek, és ezekkel a rajzokkal képzeletben kopogtatnak az iskolán kapuján, itt vagyunk, megérkeztünk, várjuk, hogy beengedjetek bennünket. Hát mi nagyon nagy örömmel fogadunk benneteket, és ha láttátok volna a kis elsősöket, másodikasokat, akik ezen a folyosón tanulnak, hogy már annyit simogatták ezeket a rajzokat, hogy én tele voltam félelemmel, hogy mire jöttök, arra már mind a földön lesz, mert mindegyiket külön megérintették, megsimogatták, elmondták nekem, hogy szerintük melyik a legszebb. Úgyhogy lehet, hogy kellett volna a közönségdíjat is osztani. Hát most be kell, hogy érjétek azzal, hogy mi tanítónénik próbáltunk valamiféle rangsort felállítani helyesebben, ez nem pontos kifejezés, mert csak 10 rajzot választottunk ki, ami szerintünk a legszebb, de lehet, hogy nincs igazunk, de hát most el kell fogadni ezt a döntést. Akkor te egy állapot meg fogsz kapni tőlünk, jó? Következő farkas Flóra. Ott csak mikrofonok. Gratulálok, Flóra. Te is szereted az állatokat? Akkor te kell. Ja, jaj, bocsáss meg. Akkor odaadod a társadnak is. Jó. Ő a testvér? Igen, úgy hallottam, hogy ikrek is van. Jó, odaadod a jó? Jó. Kadiszki, Száva Lili. Szeretettel, és nézd csak meg, hogy micsoda gyönyörű órarendet fogsz kapni tőlünk, amivel majd beírhat a gyönyörűt. Gratulálunk! Boros András. Van kis András? Nincs kis András. Majd akkor megkapja Keresztes Patrik. Hát a fiúkkal valami gond lehet, na majd megedzik őket. Gici Hanna. Próbálj csak neked egy kisváros könyvet tudni keresni. Hanna, fogad szeretettel, és további sok sikert kívánunk. Nagyon édes. Kis Bettina. Kőszegi Vanda. És ebben sokat zsúvárkodhat, nagyon izgalmas könyvet választottunk neked. Jó, Erdély Luca. Ezen sokat ötleteket már itt tett belőle, és itt van a te rajzocskád ezen. Gratulálunk, Luca. Jó, Vági Dorina. Gratulálunk. A másik az a kiáltó fiát, és Dorina, további sok sikert és jó iskolába járás. A többi kisgyereknek sem. A játékos foglalkozáson húsvéti szalvétatartót készítettek a gyerekek.
ide hímz és motyó, én vagyok az alsó gatyú. Engem musz fel elsőnek, melegítlek belsőleg. Utána én jövök zokni, lábfejeden kell megszokni. Ne törje fel bőrdet, rám húzzad a cipődet. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendely kabát, mennyi meleg szív, barát. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendely kabát, mennyi meleg szív, barát. Nadrág vagyok hosszú szárra, ne pacsmagolj össze sárga. Ha megtépnek elszakadok, a világból kiszaladok. Szoknyácskában penderül, ha elszédülsz lecsicsül. Alsó szoknya neve pendej, Skóciában ilyen nem kell. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendej kabát, mennyi meleg szív, barát. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendej kabát, mennyi meleg szív, barát. Most én jövök, szól az ég, alattam egy kocakrék, összegyűrte, nagyon jó, úthengernek vasaló. Lányok, inkább pluszt vegyetek, ne csót közben ne egyetek. Néztek aztán lóvó orra, jön ecetes ollóval. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendely kabát, mennyi meleg szív, barát. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendely kabát, mennyi meleg szív, barát. A legjobb barát, vagy van a téli kabát, tókodra is vigyázzál, átölelem én a sár, hajhagymádat melegen, sapka őrzi gyermekem. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendely kabát, mennyi meleg szív, barát. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, zokni réklét, pendely kabát, mennyi meleg szív, barát. Mennyi nemes uraság, mennyi sejmes puhaság, kifordítom, befordítom, mégis buta a buta. Aki pedig